Juhász Péter Pál, idézem, nem csak a hazai pénzes réteg tagjait szolgálta ki gyerekekkel és ártatlanokkal, hanem külföldre is jártak a lányokkal. Egyiküket például egy szingapúri luxusszállodában kínálták fel kuncsaftoknak. Gyerekeket. Az Irzei Janka gyermekotthon vezetője például arról számolt be, hogy autók álltak meg az intézmény előtt, lányokat vittek el, és ezt nem tudták megakadályozni. A rendőröket kihívták, de nem történt semmi érdemi lépés. A gyermekvédelmi gyámok persze elmondták, mi történt a gyámoltjukval, a rendőr pedig azt mondta, írjanak alá egy titoktartási nyilatkozatot, és nyugodjanak meg, mert Juhász tevékenységéről tudnak, fedett nyomozás folyik ellene. Ez 2015-ben történt. 10 éve. 10 éve. Ők persze örültek neki, hogy megmerték ezt érteni, de aztán nem történt semmi. 10 évig. Egy volt tegyeszvezető szerint 2 magasrangú politikus védte Juhászt, ez a héten derült ki, elmondása szerint. Az egyiknek állítólag a fiúkat vitték, a másiknak a lányokat. Úgy tudják, hogy Juhász igazgatóirodájában konkrétan orgiák voltak, és hogy volt ott egy bérelt lakás is, nem messze a Szőlő utcai gyermekotthontól, ahol szintén hasonló orgiákat rendeztek. Azért ez nagyon szép történet, nem? Eddig. Átvilágították, aztán mégse történt semmi, se előtte, se utána. Ez az az ember, akit ti neveztetek ki. Akit ti tüntettetek ki, akinek ti veregettétek a vállát, akik most kormányozzátok ezt az országot, és akiről most mélyen hallgattok. Aki luxusszállodákba hordta a gyerekeket, akiket aztán pervers patkányok megerőszakoltak. Gyerekeket. Felnőtt emberek. Miért nem tettetek ez ellen semmit, ha tudtatok róla? 10 éven keresztül. Miért lett egyre jobb és jobb helye a világnak egy ilyen utolsó féregnek? Miért? Kik azok a magasrangú politikusok? Kik azok a magasrangú politikusok, akik miatt most feljelentettétek azt az embert, aki kiteregette a szennyes? Miért nem történt 23 év alatt semmi? Mit fogtok még letagadni? Kisfiúk és kislányok sírtak, miközben ti elfordítottátok a fejeteket a családközpontú kereszténység nevében. Melyik paptól kértetek tanácsot, hogy így kell ezt csinálni? Melyik tanítást követtétek, amely azt írja, hogy ez a dolgotok, hogy ez így lesz jó? Hány csontváz, hány ferdehajlamú lélek ül meg ezekben a sorokba ott? Mennyi még a takargatni való? Juhász Péter Pál, te, aki a patkányok között is a legnagyobb patkány voltál, megérdemled, hogy a rácsok mögött mindenki tudjon róla, hogy miért kerültél börtönbe. Majd akkor, ha el leszel